Jó, Száraz pályás Gunival egész jól meg Glock. Száraz pályás Gunival Glock, aki azt választotta, hogy nem jön be, egész jó köröket megy, és 8,5 másodperccel van Hamilton előtt. 8,5 másodperccel. Sőt, még többen, most már több mint 9-szer. Vettel, ha megelőzi Hamiltont és Massa nyer, akkor Felipe Massa a világbajnok. Mert Lewis Hamilton a határon táncol. Nem hibázhat, és nem engedheti el Vettelt. Nem engedheti el Vettelt, ha meg akarja nyerni a világbajnoki címet. Itt zajlik a világbajnoki címért a harc, amit a képen látunk. Sebastian Vettel megnyerheti a Ferrari-nak és Felipe Massának a világbajnoki címet, imádkoznak a McLarennél is, imádkoznak a Ferrari-nál is. Sebastian Vettelön dőlhet el a 2008-as év világbajnoki címe, és lekörözöttek tömkelege a pályán. Hamilton, és ott van Vettel mellette! Sebastian Vettel ott van Lewis Hamilton mögött! Adja Isten! Vettel dönt! És Kubica bemegy! Kubica mit csinál? Robert Kubica! Kubica visszaelőzte Vettelt! Robert Kubica is elkezdte nyomni. Kubica elkezdi védeni Hamilton? Most ez komolyan? De várj, nem, Hamiltont is támadja, és elmegy Hamilton mellett, el is engedi Hamilton inkább Kubicát. Hamilton! Sebastian Vettel elmegy Lewis Hamilton mellett! Ilyen pillanatban Massa a világbajnok! Ez hihetetlen, ez egész egyszerűen hihetetlen, nem tudta fogni Vettel! Döbbenten állnak a McLarenes boxban! Döbbenten állnak, mert Vettel megelőzte Hamiltont! És Massa vezet! Felipe Massa vezet is olyan helyzetben világbajnok! Itt van Vettel, vissza tud-e támadni Lewis Hamilton? Kettő kör van hátra! Meg tudja előzni Lewis Hamilton Sebastian Vettel! Az egész egyszerűen hihetetlen, és ne felejtsük el, hogy Vettel autójában is Ferrari motor van. Lehet, hogy Vettel megnyeri a világbajnoki címet Felipe Massának. Szakad az eső Brazíliában. Ömlik az eső. Most lekörözik Button. Kubica minek vette vissza a körét? Most már csak azt nem értem. És most kezdett esni az eső, és most csak lehet veszélyes. Hol van Tímogó? Most már lehet veszélyes viszont. 2 kör van hátra, és Glock még szárazpályás gumin van előttük. Lewis Hamilton csak harmadik, és közben Massa átment a nagy célvonalon, és jön az utolsó körben Felipe Massa. Nincs más dolga a brazilnak, míg bejön elsőnek, és akkor nézd ezt, hogy mi történik itt. Ez nem igaz, nem is erre a McLarennél. Ne ezt nézzük, vissza a pályára Hamilton és nem ez az érdekes a lényeg, illetve Massának be kell érnie. Itt van Lewis Hamilton, az utolsó körben. Még nem kezdték el az utolsó kört, még csak most jönnek. Itt jön Vettel, és itt jön Hamilton, előzni kell. Ha Hamilton most már nincs mit veszíteni a Hamiltonnak, meg kell támadni. De messze van, nagyon messze van, nem tudja egyelőre támadni Vettel. Nézd meg ott előttük, mi történik. De egy kör hátra van, én most nem tudom, mit tud csinálni a nagy esőben Lewis Hamilton. De az biztos, hogy most 4,3 km van arra, hogy Lewis Hamilton megelőzze Sebastian Vettelt. Ha ezt nem teszi meg, és Massa bejön elsőnek, akkor a brazil a világbajnok, és Vettel jól megy esőben. Nem tud vele menni Hamilton, de ott még lesznek lekörözöttek. Lehet-e itt valamit még csinálni Sebastian Vettellel? Vagy Lewis Hamilton megint elveszít egy világbajnoki címet? Csúszkál a McLaren. Nem tud menni Vettellel, Atya úristen! Nem tud menni Vettellel. Nézzék a kis németet, hogy milyen tempóban megy Hamilton előtt. Nem lehet megfogni Vettelt. És Massa mikor jön át a célvonalon? Itt van Felipe Massa. Massa bejön, és innentől fél perc. És ebből ki a világbajnok. Massa megcsinálta mindent, és most már. Ne ezt nézzük, meg Massa meg itt van. Hamilton. Jön Hamilton, és mit csinál Vettel előtte? Ott van még mindig. Fél kör. Két kanyar, nincs is fél kör sem. Nincs a legkörözöttek, nem mennek el menni. Ott Vettel elmegy. Glock! Megelőzi Glockot! És megvan a világbajnokét! Glock nem tudta végigcsinálni a száraz pályás gomin! És Hamilton a világbajnok! Most jönnek meg! Jön Vettel a negyedik! És Lewis Hamilton megcsinálja! Atya úristen! Azt nem hiszem el! Hát ilyen nincs. Ezt nem hiszem el, hogy mi van! Miért ürülnek Massáék? Hiába ürülnek Massáék! A Ferrari nem tudják! Nem látták, hogy Glock mellett elmentek! Nem látták, hogy Glock mellett elmentek! Elképesztő!
Ilyet nem tudom, hogy valaha láttunk a világbajnokságok történetében. Volt már utolsó körös dráma, de ekkora dráma, hogy oda-vissza pattogjon a labda. A kapu torkából jött vissza, és a túloldalon pattan be. Ez hihetetlen.